Gólyalábasok és kígyózó tömeg töltötte meg szeptember 16-án Apc utcáit, ahol szüreti felvonulás, azt követően pedig mulatság követték egymást. Megváltozik ilyenkor szeptember derekán a falu, ahol a nyüzsgés már elárulja, beérett a szőlő, amely minden koron okot adott a közös vígasságra. Apcon ezúttal még a fiatalok is népviseletbe öltözve járták a falu utcáit. A szüretre talán még az unokák is hazatérnek, ha tudnak, mert gyerekkoruktól megszokták, hogy ez az az időszak, amely igazán különleges, s évente csak egyszer lehet újra átélni azt. Apci születi felvonulás a legszebb őszi ünnep. Falu apraja nagyja összefogott, őrzik a néphagyományokat, őrzik a nemzeti viseletünket, jó a sérzés lejönni. Nagyon jók az ételek, jó a társaság, jó a hangulat, jók a programok. Juhász István polgármester úr meghívására érkeztem, többször hívott már, és többször ünnepeltünk már együtt. Bízunk benne, hogy ez a jövőben is így lesz. Én nagyon jól érzem magam. Méltó módon ünnepeljük a szőlő, az új bor születésnapját, méltó módon ünnepeljük ezt a régi, ezer éves hagyományunkat, magát a szüret ünnepét. Az ízletes, zamatos, a napsugarát, mosolyát összegyűjtő szőlőből készült nedű időről időre jó kedvet teremt, így volt ez idén is, mosolyt csalva az ismerősök arcára. A felvonulás előtt volt még sakkverseny és foci, aztán galambreptetés és helyi fellépők következtek. Végül a Folkommunna táncegyüttes műsorára és muzsikára készülhettek a kilátogatók. A mulatságon számtalan gyermek és kísérő program szórakoztatta az együtt ünneplőket, s töltött káposzta is várta őket.